Aha. kell találni. Hát most nem fog. Most előről kezd? Igen, a második pálya. Tehát ez. Kihagytuk a prológust, ezt a házban kóvágós részt. De én tök máshol mentem. Hogy kell futni? Örülj neki. Hogy kell futni? Igen, shiftet Jaj, ez a tartod. Hol a shift? Shiftet. Hol a shift, jól így. Viszont én úgy vettem észre, hogy ha folyamatosan fut, akkor elfárad és lassabb lesz. Hát nem. Mert most sokkal gyorsabban futsz. Aztán világíts meg a táblát, mert azon lesz perc. De itt volt ez a tábla. Aha, a tábla volt. De nem innen. Hát nem innen. Határozottan nem. Nézd meg a táblát. Ott van a... Leave me alone. Hagyj engem végén. Hova mennek? Hang volt. Szerintem most megy be a hátba. Melyik hátba? Hol? Szerintem valamerre menjél. Kurvára! De ne a víz felé itt nem tudsz elfutni. Nem bírom! Hát még csak te is. Nem történt semmi. Az az árnyékot jól nézed. Hol? Nem bírom! Hogy kell? De menj merre. Én szívramot kapok. Dehogy is. Erre menjek? Mindjárt befisülek. Halljátok, megkapcsolom inkább. Hát, Ne! itt egy jó nagy fehér kobagot fogsz megrenni. Én nem akarok játszani, nem bírom. Minden Én bassz meg, azt Eseket. tettem a tűztől. Egy papír van meg, jaj. Jaj! Ne, ráközelített. Itt jól Hogy kell megjelenik. mit csinálni? Már elengedted visszaállt, most normálisnak. Akkor most megyek előre. Oda kell menni, nem a sárga. Ott mi volt ez a fehér? Menjünk már. Ott, de ott van valami. Nincsen. De. Ez a faág, mi a szél? Hát vagy nem. Vagy egy hosszú kar. Most átadok a másikor. Nem bírom, én nem bírom! Én nem esküszöm, nem merem. Én ezt nem bírom ezt, hogy... Nem bírom. Szandit rábeszélted, hogy kisegítsen. De... Gyerekek, légy. Ugye nem vesz? Tényleg ne? Menj a sárkára néz ki, hogy lesz egy papírban. Átadok a másik oldalán. Ha menj a sárkára. Igen. Jó, innen még könnyebben meglátnak. Mondtam én, hogy még Ne, könnyebben meglátnak. kérlek, menjünk el valahova. Könyörgöm. Ott arra jó lesz. Meg egy Slenderman. Nem akarom. Nem bírom. De keresd a papírfecliket is. Nem Ott van! Le is követed a mikrofon. Valaki csinálja tovább egy tíz könyvekből, Szandi akkor valaki. Haszd meg magad. Istenem, hol volt erre? Mögötted? Ott van. Nem bírom. Ez brutál para. Hallod, és megyek a sátorra között, és nem hiszem el. A sátorán le se vetted a izét. Ó. Nem, már nem volt ott sehol, hogy a hülye ember. Ott állok ez a para. Nem bírom, együtt. Nem tudtok már itt. Menjél vissza. Menjél vissza. Igen, úgy érdemes, én is rájöttem, mikor lefut. Hogy? Ha nem volt jó Itt a ház. taktika, azt én már a legelején futottam végig. Túl akartam lenni az egész. Jaj, nem bírom. Ez a legjobb. Már mindenket. Beszorulunk el majd. Felelőző játék? Voltunk. Végben. Ez a hangot. Ez volt a konyha. Itt haltál meg előbb. Igen. Menjünk. A másik Nem, ebben haltál meg. Nem, a konyhában. Igen. Az meg. Úristen, én biztos nem átszállnék. Aha. Nincsen Mi itt? ez a hang?
Üzenet nincs sehol. Valahol. Nem, nincs semmi, sehol. De nem, meg már ilyen közel a falhoz. Nem várj, semmi. Ja, elfordulsz és írta egy jó nagy... Volt valahol. Az elején békés, ott a Fetsni. Help me. A bajom mit? Ah, help me!